Sok szeretettel köszöntelek újra benneteket a második fehérvári előadáson, és köszönjük újra, hogy ismét itt kapott helyet az előadás ebben a gyülekezetben. Szeretnék egy aktualitással kezdeni, vagy hát bevezetni ezt a mai előadást. Nem tudom, Facebookon találkoztatok-e vele. Én találkoztam több helyütt. Paul Heyer, a kanadai védelmi miniszter, egy szimpóziumon vett részt, és egy idézetet mondok tőle. Az UFO-k ugyanolyan valóságosak, mint a Föld fölöttünk röpködő repülőgépek. Még egyszer. Tehát az UFO-k ugyanolyan valóságosak, mint a fölöttünk repkedő repülőgépek. A védelmi miniszter, tehát volt védelmi miniszter, alapvetően ugye a G8-as országok a tömörítő kabinetben lévő kormányfő tette ezt a kijelentést. És hát ugye megnéztem ezt a videót többször, és kicsit olyan megrendezettnek tűnt, mert amikor ezt a kijelentést tette, talán volt egy elnök, akinek az ábrázata eléggé ilyen gunyoros lett, és utána egy nagy taps következett, hogy most akkor valaki megmondta, hogy hát igen, az UFO-k azok itt vannak közöttünk. Aztán többek között arról is beszél, hogy az amerikai kormányban két idegen személy is dolgozik, tehát ez úgy volt egy aktualitás, amivel szerettem volna kezdeni ezt a mai estét, illetve szeretnék felolvasni a Jelenések könyvéből, Jelenések 13-ból, 11-től a 15. versig. Azután látték más fenevadat feljönni a földből, kinek két szarva vala, a bárányihoz hasonló, de úgy szól vala, mint a sárkány. És az előbbi fenevadnak minden hatalmasságát cselekszi, ő előtte, és azt is cselekszi, hogy a föld és annak lakosai imádják az első fenevadat, amelynek halálos sebe meggyógyult vala. És nagy jeleket tesz, annyira, hogy tüzet is hoz alá az égből a földre, az emberek látták. És elhiteti a földnek lakosait a jelekkel, amelyek adatának néki, hogy cselekedje a fenevad előtt, azt mondván a föld lakosainak, hogy csinálják meg a fenevadnak képét, aki fegyverrel megsebesítetett vala, de megellenedett. És adata néki, hogy a fenevad képében lelket adjon, hogy a fenevad képe szóljon is, és azt nyívelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Azért hoztam ezt a bibliai részt, mert többször találkoztam, illetve én is kutattam ezt a témát, azzal, hogy alapvetően miről is lehet szó. Ugye a Biblia többször említi azt, hogy nagy hitetés van a világban, főként az utolsó időben, és ez a hitetés, ez valami mindent átfogó módon és mindent elérő módon fog megtörténni. És ma már a technika teljesen alkalmas arra, hogy üzenetek eljussanak. Ugye a okos telefonokon most már minden üzenet jön, fiatalok fele is, és elsősorban a fiatalok azok, akik az információkat kapják, és nem tudják talán igazán, hogy hogyan is kell ezekkel az információkkal bánni. És a hamis próféta, földből feljövő fenevad, ez itt a címben is benne van, földből feljövő kétszar vadállat, zárójelben a hamis próféta. És a hamis próféta az mindenkit el tud hitetni. És ez a hitetés, én úgy gondolom, hogy a médián keresztül történik,
de ugyanúgy a filmek, a hollywoodi filmek és sok egyéb más. És annyi, hogy olvastam fórumokat is az UFO-kkal kapcsolatban, és ugye az jött elő, hogy Németországban ugye építettek ilyen repülőcsészhajakat, mert azt tudom, halljuk az előadás kapcsán, 47-ig, és azt utána eltűntek ezek a dolgok, és aztán Amerikában megjelentek. És azt mondják, hogy UFO-k igazán az amerikai kontinensen láthatók jobban, nyilván aztán az orosz területeken is látnak UFO-kat, de itt Európában nem igazán, vagy csak kevés, tehát sokkal nagyobb számban vannak Amerikában ezek a repülő azonosítatlan eszközök. Jó, tehát ez volt az a bevezető, amivel szeretném egy kicsit az alaphangját a mai előadásnak megadni, és most szeretném felkérni Adrian Börit, dr. Adrian Börit, hogy tartsa meg az előadását, és továbbra is az a kérésem, hogy majd beszéljünk erről. Nem tudom, majd a végén lesznek kérések, vagy esetleg közben, hogy ahogy esetleg van valakinek kérdése és jelzi, akkor nem tudom, akkor meg tudunk állni, vagy inkább a végén. Jó, lehet a végén. A végén. Jó, tehát akkor a végén akkor lesz majd egy kis disputa, reméljük, akkor megvitathatjuk ezeket a dolgokat. Jó, hát akkor Köszönöm. Köszöntelek benneteket én is. Hát István mondta, hogy mondjam egy kicsit arról, hogy miért foglalkoztam olyan furcsa dolgokkal. Csak nagyon röviden. Hát sokan ismernek végül is. Hát körülbelül gondolok. Hát még amikor az egyetemre jártam Londonban, akkor tértem meg, akkor lettem keresztény. 1979-80 körül. És hát kémiát tanultam az egyetemen, azért a természettudomány, és az volt a fő területen, és az még mindig érdekel. És akkor tudtam, hogy találkoztam személyesen Jézus Krisztussal. Azt tudtam, az nem volt kétség igazán. De aztán felmerült a kérdés, akkor hogyan van ez a dolog, hogy a Biblia meg a tudomány. És akkor elég sokat foglalkoztam a kérdéssel, a teremtés, evolúció, a Biblia és a tudomány, és sokat olvastam annak idején, és meggyőződtem arról, hogy végül is a Biblia megbízható, és a modern tudomány elméletei nem megbízhatók, így lehetne mondani. És szóval azt hiszem, hogy a Biblia hiteles, még az eleje is, és sok minden ellene szól, hogy az emberek ne higgyék ezt, de azt gondolom, hogy amit olvasunk a Bibliában, a világnézet, a zsidó-keresztény világnézet, amit kapunk a Bibliából, ez hiteles, és ezzel mindent lehet megmagyarázni. Végül is minden jelenség, ami a világban van, ezzel lehet megegyeztetni, de természetesen a sok emberi elméletet nem lehet vele egyeztetni. És aztán nagyon sokat olvastam, sokat foglalkoztam ezekkel a kérdésekkel, különböző tudományos és áltudományos dolgokkal. Csak néztem filmeket és olvastam, egyszerűen csak azért, mert érdekelt. De végül is felhalmozódott ez a sok információ bennem, és körülbelül egy évvel ezelőtt úgy éreztem, hogy az Úr akarta, hogy ezt ne csak gyűjtsem, hanem osszam meg másokkal is. És így indult ez a dolog, hogy a dinoszauruszokkal, meg az informatikával, meg ezekkel foglalkoztam olyan formában is. És azért itt vagyok. Az előző előadásomban beszéltem a dinoszauruszokról, és az informatikáról, két eléggé különböző téma, és ezeket hogyan lehet megérteni a Biblia fényében. Talán a legfurcsább téma, azért most következik, az UFO-k. És egyáltalán mit lehet mondani erről, és egyáltalán valami köze van a Bibliához, vagy
valami köze van a valósághoz. Hogyan értsük meg ezeket a témákat? Azért sokan a mai világban, ahogy most hallottuk, köztük ez a volt kanadai miniszter, kanadai, és sokan, ha nézzük a YouTube-ot például, rengeteg klippet lehet találni az UFO-król, nagyon sokféle elmélettel, és akkor tudunk ehhez valamit mondani, mert az embereket érdekli a téma. Akkor a Földön kívüliek és az UFO-k. Oké, következő. Azért többen foglalkoznak ezzel az UFO jelenséggel, főleg az utóbbi 100 éve, talán, vagy 50-60 éve. Egyáltalán mi az UFO? Mit jelent az a szó? Hát az talán azt nem találhat. Jó, így jobban látszik, azt hiszem. Jó. Mi az UFO? Mit jelent? Következő. Hát az UFO az végülis az angolból származik, ez a rövidítés, akronim. Unidentified Flying Object, UFO. Angliában mondják, hogy UFO, általában a betűkkel. És azt jelenti, hogy azonosítatlan repülő tárgy. Egyszerűen az azt jelenti, hogy valami repül az égen, vagy valami fény jelenik meg az égen, és azt nem tudjuk megmagyarázni. És az az UFO. Csak annyi. Szóval és következő, akkor természetesen a modern kultúra szerint azt gondolunk Földön kívüli űrhajókra, de ez nem az egyetlen magyarázat ezekre. Szóval mik ezek valójában? Oké, hát csak felsoroltam egy pár dolgot. Az emberek beképzelik, fantázia, ez valóság tényleg, természetes jelenség, Földön kívüli, csalás, mindenféle gondolat lehet erről. Azt mondják, azt olvastam, hogy a bejelentett UFO-kat, vagy annak a 90%-at lehet megmagyarázni teljesen normális jelenségekkel. Például ez egy félre ismert repülőgép, műhold, bolygó, hullócsillag, felhő, alakzat, vagy időjárási léggömb. Ezek emberi dolgok, vagy természetes dolgok, amelyek meg lehet magyarázni. Például azt olvastam valahol, hogy a legtöbbször bejelentett UFO az a Vénusz bolygó. Látnak valami nagyon fényes dolgot az égen, az biztos valami Földön kívül, és azt végül is felhívják a rendőrséget, vagy nem tudom kicsoda. Mik ezek? De van az a másik része, az a 10%, amit nem lehet megmagyarázni ezekkel a dolgokkal. Régen is látták, vannak beszámolók. Krisztus előtt az indiai eposzok beszélnek Vimanákról. A Vimana, ezt is többféleképpen lehet megmagyarázni. Ez a hindu eposzokban, például a Mahabharata, az a nagy háború, ez egy nagyon régi szanszkrit nyelven írott végülis ez egy vallásos mű. De ezekben mindenféle furcsa dolgok vannak, mint repülőgépek, meg atomrobbanások, meg olyasmi, amit állítólag 3000 évvel ezelőtt történtek, az egy teljesen más téma. De akkor ezek UFO-k voltak, vagy az emberek tudtak akkor repülni. Az emberek építettek repülőgépeket, az egy érdekes téma. Krisztus előtt 15. század, 3. Tutmóza, egyiptomi fáraó látott tüzes köröket az égen, aztán az észak-amerikai indiánok láttak repülő kenuk. Krisztus előtt 4. század, Nagy Sándor, megint találkozunk a híres magyar fordítóval, ugye Nagy Sándor múltkor a sárkányokkal kapcsolatban, ugye emlékeztek, hogy találkozott sárkányokkal Indiában. Most pedig azt írta, hogy látott tüzes repülő pajzsok, mikor ment, azt hiszem India felé közeledett, és jöttek feléje ezek a tüzes pajzsok, akik repültek, és emberek voltak benne, és figyelték őket, és utána elmentek. Azt mesélte. Megint, hogyan magyarázunk ezt. Írország, Kloira repülőhajó, az tényleg hajó, olyan, mint egy vitorlás hajó, ami repült, és állítólag ez megállt a templom fölött, és utána eltűnt.
vannak ezek a dolgok. Oké? Következő. De inkább a modern fenomén az a 19. század vége elindult, igazán komolyan. Az USA-ban láttak titokzatos léghajók, és akkor felfigyeltek ezekre. Na, tudjátok, van az a léghajó, mint a Zeppelin féle léghajó, és annak körülbelül akkor kísérleteztek, akkor ez teljesen elképzelhető, hogy láttak olyat, mikor még titokzatos volt, és utána tényleg megjelent a forgalomban. Nem biztos, hogy UFO volt. Utána, amitől igazán elindult a modern érdeklődés, az 1947-ben az USA-ban Mount Rainier, Kenneth Arnold, egy pilóta, ő repült Mount Rainier fölött Amerikában, és látott, amit mondott, fénylő repülő tárgyak, amelyek szöktécseltek, mint a csésze alják. Így írta le ezeket. Na, nem mondta, hogy úgy nézett ki, mint egy csésze alja, hanem hogy úgy viselkedett, úgy ugrált. És akkor innen származik a csészealja, a repülő csészealja kifejezés. 1947, az USA-ban szintén van a Roswell incidens. New Mexikóban, Roswell város közelében állítólag lezuhant egy idegen, egy földön kívüli űrhajó, és azóta is vitatkoznak azon, hogy ez mi lehetett. De erről visszatérünk egy kicsit később. Jó? Mi az a Roswell-i incidens? Voltak fényképek, állítólag így néztek ki ezek az a UFO-s lények, és ez egy konkrét dolog volt, egy kézzelfogható, tényleg lezuhant valami, ami akkor megvolt, és voltak holttestek. Akkor ez úgy látszik, hogy ezek a tények, és tényleg ez megtörtént. Csak az, hogy micsoda, ez a vitás kérdés. Okay. Modern UFO fenomén, akkor a 20. század közepén óta rohamosan megnőtt az esetek száma. Állítólag 6 UFO-t látnak óránként ma világszerte, vagy annyian ugye számolnak be róla, vagy bejelentik. Okay. Az emberek szerint akkor mi az UFO? 40-es években legtöbben azt gondolták, hogy ez egy léggömb, vagy valami titkos kormányzati technológia, ami esetleg még nem tudunk róla, de kísérleteznek vele. Manapság mindenki gondolja, hogy földön kívüli űrhajó. Ugye erre gondolnak először. Ez nagyon megváltozott. Okay. Hányan hisznek a földön kívüliekben? Hát az, hogy tényleg az UFO-k földön kívüliek, más bolygóról jöttek. Az USA-ban 60%-a, amellett, hogy 92%-a hisz Istenben, érdekes összehasonlítani, és világszerte kb. 20%-a az embereknek hisznek a földön kívüliekben. Okay. Miért nyitottak manapság az emberek? Miért hisznek ebben? És talán két tényező közrejátszik ebben a dologban. Először az evolúció. Ugye az evolúció, ez nem új elmélet, a görögök is, bizonyos görögök is hittek benne, meg a hindu vallásban is hisznek benne, de igazán 160 éve körülbelül igazán elterjedt Darwin könyve 1857-ben, azt hiszem, vagy 59-ben jelent meg, a fajok eredete, és azóta nagyon elfogadottá lett az evolúciós elmélet, és az a gondolata az, ugye tudjuk, hogy hatalmas, óriási az univerzum, hogy hát lehetne részletezni, hogy én nem emlékszem a számokra, de ugye ebben a galaxis, ebben a tejútrendszerben, amiben mi élünk, több milliárd csillag van, és több milliárd galaxis van az univerzumban, akkor hány csillag lehet. Azt mondják, hogy minden ember a Földön birtokolhatna több billió csillagot önmagának, mert annyi van a világegyetemben, akkor biztos máshol is megtörtént az evolúció, nem csak itt a Földön, és akkor biztos máshol vannak civilizációk,
és így gondolnak az emberek. És a másik a sci-fi, tudományos, fantasztikus filmek, meg regények, meg minden, és az igazság, hogy én is szeretek nézni egy jó sci-fi filmet. Ez csak az embernek tisztában kell lenni azzal, hogy ez mese. Ugye, és akkor az egy szép, érdekes dolog. És ezekben a filmekben innét kitalálunk, hogy hogyan lehet legyőzni azokat a hatalmas távolságokat. Ugye ezekkel a dolgokkal, görbületi hajtómű, ami azt jelenti, hogy sokkal gyorsabban lehet menni fénysebességnél. Vagy van a hiperülugró kapu, ami csak az egyik pontról a másikra lehet átugrani, akkor nem is kell utazni annyit. És akkor le lehet győzni az óriási távolságokat, az nem probléma. Oké? De az evolúció nem történt meg sehol, én azt állítom, és az mese, fikció, sci-fi lényegében fikció. Jó, azt hiszem a következő fájl. Akkor mi van? Ez mind csak fantázia. Valóságos dolog az UFO. Oké, csak mondom, hogy sokan meg vannak győződve, hogy ez egy valóságos dolog, de még mindig ugye vannak vitás kérdések, hogy ez mi lehet. Vannak különböző találkozás típusok, és azt csak felsorolom, mert azt állítják néhányan, hogy átélték ezeket a találkozásokat. Alan Hynek után, a képen látszik Alan Hynek, ő egy ufós kutató, és valójában ő vállalt egy kisebb szerepet a harmadik típusú találkozások című filmben, és akkor az abból van, de az valójában az a kutató. Oké, akkor ő először három típust határozott meg, és utána tovább fejlesztették mások. Az első típusú találkozás, hogy valaki lát valamit a távolban, de igazán nem tudja azonosítani. Lát valami repülő dolgot, vagy alakzatot, vagy fényt. Az az első típusú. Okay? Második típusú, mikor valami nyomot hagy, vagy a Földön látunk valami nyomot, amit hagy, vagy az megállítja a elektronikát, vagy valami olyasmilyen, akkor ezek a dolgok megtörténnek. A harmadik típusú, mikor lakókat látnak, mint a filmben. Ugye a végén, nem tudom, ismeritek a filmet, elég régi most már, Steven Spielberg filmje. A végén landol ott a hatalmas UFO, és kijönnek, és integetnek ezek a kis idegenek. Akkor ez a harmadik típus. Negyedik típusú, mikor elrabolnak embereket, és nagyon sokan mesélik ezt, hogy ez tényleg megtörtént velük, és ezt nem lehet mondani, hogy mindenki kitaláltad, és csak azoknak. Vannak olyan jelenségek. Okay? Ötödik típusú, mikor rendszeres kapcsolat és kommunikáció van. Érdekes dolog az, hogy általában olyan gondolatátvitellel kommunikálnak, mint mindenféle furcsa jelenséggel, vagy hogyan kommunikálnak. Okay? Hatodik típus, mikor halálos eset van vagy megsebesül valaki. Okay? És a hetedik, mikor állítólag vannak hibridek, emberek és az idegenek között, és azt is állítják. Oké. És sok-sok tanú szerint azért valóságos jelenség az UFO. Ezek pedig micsodák. Még mindig felmerül a kérdés, hogy tulajdonképpen mik ezek a dolgok. A legnépszerűbb elmélet szerint földön kívüli űrhajó, akkor azt megmondtam. Más bolygóról jöttek, de ez nem az egyetlen lehetséges magyarázat. Miért nem gondolom azt, hogy hihető vagy valószínű a földön kívüli elmélet? Oké, akkor nézzünk egy pár dolgot. Ugye megmondtam, hogy milyen hatalmas méretű az univerzum. Akkor is, ha lenne élet más bolygókon az univerzum, akkor is, ha az lenne, nem tudnának azok az lények idejönni. Nem tudnánk legyőzni ezeket a hatalmas távolságokat. Okay? Mi tudjuk szerintem most, mert szondákat küldtünk, meg mindenfélét, kutatást végeztünk, tudjuk, hogy ebben a
naprendszerben nincsen élet más bolygón. Próbálnak találni mit tudom én, kis bacillusokat a Marson, de ez nem sikerült, ez a dolog. A két talán legvalószínűbb jelölt az egész naprendszerünkben lenne a Mars és a Vénusz. De tudjuk, hogy az átlag hőmérsékleten Marson az -55, akkor nem is létezne víz, ugye folyadék formában. És ha minden úgy fagyott, meg minden, akkor lehetetlen az élet. És ugye küldtek szondát, lelandoltak, vettek mintákat, sokat tudok Marsról, hogy hogyan néz ki a felszíne, meg minden, és nincs ott élet. Vénusz pedig az túlforró, az 460 az átlag. Na a Vénusz, ugye azt gondoljuk, hogy a Mars az eléggé ellenséges környezet az élet számára. A Vénusz az még inkább, mert van egy, úgymond egy üvegház hatás a Vénuszon, van egy nagyon vastag légköre, de az a légkör az széndioxid és kénsav. És akkor és azért van ez a nagyon magas hőmérséklet, az még magasabb, mint a Merkuron, ami közelebb van a naphoz. És persze pillanatok alatt minden szétmar, ez a kénsav. Az amerikaiak nem foglalkoztak vele, de az oroszok küldtek szondát a Vénuszra, és az körülbelül 2 vagy 5 percig küldte az adatokat, és utána vége. Mert csak biztos széthullik az egész, mert az nem tud fennmaradni. Okay. Space Shuttle az nem tudom magyarul, hogyan van ez. Az az amerikai űrhajó. Ingaljárat, vagy hogyan mondják ezt? Űrsikló. Tessék? Űrsikló. Sikló? Űrsikló, nem? Oké, jó, az. Kiszámolták, hogy az a legnagyobb sebesség, amit ér, az 25 000 km/h, és akkor a Marsot lehetne elérni, persze ezt küldtünk a szondákat is 81 nap alatt. Utána a Proxima Centauri az a legközelebbi csillag a mi csillagunkhoz, ugye a napunkhoz a második legközelebbi, és az 4,5 fényév, akkor 160 000 évig tart oda. Zeta Reticuli az 39 fényév, akkor 1,5 millió év. Andromeda galaxis, akkor az 65 milliárd év. Ugye az lenne az út, ugye azon a sebességen addig tart. És érdekes, hogy vannak úgymond lények, akik megjelennek az emberekhez, és állítják, hogy innen jöttek, Zeta Reticulitól, meg az Andromeda galaxisból is jöttek. De hogy jöttek ide? Akkor ezek a távolságok nem 2,5 millió fényév, hát ez nem semmi. Az a legközelebbi galaxis hozzánk, ugye mi galaxisunkhoz, de mégis 5 atomos távolság. Oké. Fénysebesség 300 000 km/másodperc. A relativitás elmélete szerint fénysebességnél nem lehet még közelíteni, és semmiképpen nem lehet gyorsabban menni, mint a fénysebesség, mert a tömeg végtelen lesz. Tehát vannak problémák a fizikával, és nem lehet olyan gyorsan utazni. És akkor ezeket kiszámolták, hogy mennyi energia kell, hogy fénysebességig gyorsítsa, és lelassításhoz, akkor annyi, és nem lehetne annyi üzemanyagot vinni magával egy űrrepülő, egy űrhajón, és ha belemenne egy kis borsó méretű kővel, akkor ez felrobbanna, és mégis annyi akadály van, hogy ezeknek az utaknak, hogy ezt nem lehet letenni. Oké. Oké, 5G, azaz 5 gravitációs gyorsulással fénysebességet elérne, vagy fél fénysebességet 36 nap alatt, és akkor Zeta Reticuli az még mindig 78 év lenne.
de ki van téve a kozmikus sugárzásnak, meg a veszélynek, meg az, hogy beleütközik valamibe és felrobban. Oké? Akkor és Andromeda például az még mindig 5 millió év lenne. És akkor kőbévaló ütközés, kozmikus sugárzás, ezt nem engedi meg. És ne feledkezzünk arról, hogy hüperhajtómű, igen, gömbületi, buborék, tehetetlenségi, csillapító, erőpajzs, űrgravitáció, álcázó eszköz nem léteznek a valóságban. Nagyon szépen hangzik, hogy a sci-fiben, de ezek nem léteznek. Oké? Jó, köszönöm. Következő. Szóval úgy látszik, hogy valóságos fizikális lények és valóságos fizikális űrhajókban nem tudják legyőzni ezeket a hatalmas távolságokat. És továbbá a SETI, az a Search for Extraterrestrial Intelligence, ami a Földön kívüli intelligencia kutatás körülbelül. 50 éve figyelik az egeket, és semmilyen intelligens üzenetet nem kaptak sehonnan, senkitől, semmitől. Ugye erről is vannak filmek, hogy figyelik az eget, és hirtelen bejön valami, és mindenki úgy pánikol, és megy utána, és kiderül, hogy itt vannak az idegenek, de ez sci-fi. Érdekes ezt figyelik, ugye ezekkel a hatalmas készülékekkel figyelik az eget, és keresnek valamiféle információ, hordozó jelet, vagy számokat, vagy valami üzenetet, hogy kapjanak, és akkor az arról utalnak, hogy intelligens forrás küldte, de nem találják. Oké. Pedig vannak UFO-k. És ugye az űrből nem kapunk semmiféle üzenetet, de mindenki találkozik UFO-kkal, akkor ez mégis érdekes ez a dolog. Tessék? Blokkolja, igen. Nem akarják, hogy valami. Néha az UFO-k megjelennek a radaron. Ugye nem csak látják az emberek, hanem megjelennek is. De soha nem látták bejönni az űrből. Ez csak megjelenik és eltűnik. Oké? Úgy látszik, hogy tetszés szerint megjelennek és el is tűnnek. Volt egy eset, elég régen, 1952, Washington, akkor ez az Amerika fővárosa. Több UFO megjelent az égen az épület fölött, és felküldték a repülőket, hogy hát valahogy foglalkozzanak velük, és mikor odaértek, akkor eltűntek. És utána visszamentek, amikor landoltak, akkor megint megjelentek, és ez többször megtörtént ez a dolog. Hogy megjelentek és eltűntek, de nem tudták fogni őket. Oké? Na érdekes, hogy látták UFO-kat, amelyik összeolvadnak és ketté szakadnak az égen. Akkor ez nem egy természetes, nem egy fizikális dolog. Okay? Magas sebességen 90 fokos fordulatot tesznek, akkor megint a fizikával ellentétes dolog, akkor megy, mit tudom én, 2000 km/h, akkor így, és utána így megy. Amely megint arról utal, hogy ez nem lehet fizikális dolog, mert akkor egyszerűen csak dobja őket a falra, kinyomja az életet belőlük. Okay? És nem okoznak hangrobbanást, hangsebességnél gyorsabban utaznak, de nincs hangrobbanás. Oké? És ahogy mindjárt tudjuk, ugye a fizika törvényszerűségeit nem változtatott meg kapitány. Skót accentus kéne megmondani, mint az a Scotty Star Trek olyan szereplő. De mindig, mikor a kapitány akar valamit, azt mondja, hogy nem változtatom meg a fizika törvényszerűségét. Jó, következő. Ezekből az okokból sok UFO kutató az alábbi következtetésekre eljutott. Akkor mi most a furcsa dolgok. Multidimensionális, parafizikális jelenséggel van dolgunk, amely főleg a
földbolygón otthonos. Az érthető ez a mondat. Az azt jelenti, hogy ez nem egy konkrét, fizikális, kézzelfogható dolog, hanem ez parafizikális, multidimensionális, akkor egy másik valahonnan bejön ide, és utána visszamegy a másik dimenzióba, nem az űrből jön, hanem a másik dimenzióból. És ez egy 77 kanadai UFO report. És végül is a Földhöz kötött, nem jön az űrből. Okay? Ez az UFO-s fenomén pedig egyszerűen nem úgy viselkedik, mint a Földön kívüli látogatók, valójában alkalmazkodik az adott kultúrához. John Ankerberg, hát ezek a legtöbben nem keresztény emberek, de ő igen. Ő neki volt Amerikában volt egy tévéműsora mindenféle keresztény kutatásról. Sokat néztem a YouTube-on, nagyon jó általában. Mindenféle szektával foglalkozik, meg más vallásokkal, és vannak viták, meg minden. Általában nagyon jók ezek a műsorok. És ő is kutatta ezt a fenomént. Okay? Arthur C. Clarke, egy angol sci-fi író, nem tudom, valami nagyon híres. Ő írta szerintem a történetet, a 2001 egyes film, mi volt az? 2001 űrödösszia. Az űrödösszia. Igen, ő írta ezt a történetet. Azért mindenféle idegenről írt könyveket. Azt mondja, egy elmélet, amelyet már nem lehet nagyon komolyan venni, az, hogy az UFO-k csillagközi űrhajók. Ez egy sci-fi író, ez az ember. Oké? Okay? Na akkor itt a hökkenő. Az UFO-s, ez egy Pierre Guérin, ő is egy kutató, egy UFO-s kutató, egy tudós. Az UFO-s viselkedés jobban hasonlít a mágiához, mint az általunk ismert fizikához. A modern UFO lakók és a múlt idők démonjai valószínűleg azonosak. Mert ugyanúgy viselkednek. Végül is ugyanolyan történetek vannak. Oké, menjünk tovább. Az elrabolt emberekkel kapcsolatos állítólagos orvosi vizsgálatok emlékeztetnek a démonokkal való találkozásokról szóló középkori történetekre. Jacques Vallée megint egy francia tudós és UFO-s kutató. Okay? Vannak hasonló jellemzők az okkult fenomén és az UFO-s jelenségek között. Többek ezt megjegyezték. Ha az UFO megjelenik, vagy egy UFO-s lény, egy UFO-s lakó, egy idegen megjelenik valakinek, sokszor csak megjelenik, hogy átjön a falon, és utána megint eltűnik. Az elraboltak félelmet, paralízist, emlékezés, kiesést tapasztalnak. És azt se tudják, hogy ez valójában megtörtént velük, vagy ez csak valami, ami beletett a fejébe, tudom, gondolatok. Okay? A lények csatornázással kommunikálnak, az, mint a spiritista médiumon keresztül, mikor a médium az valahogy kinyitja magát, belemegy a szellem, és a szellem rajta keresztül beszél, akkor az ugyanúgy történik az UFO-s lények. Okay? A lények hamisak, hazudnak, és alkalmazkodnak az adott kultúrához, akkor az nem igaz, amit sokszor mondanak, és az kézzelfoghatóan nem igaz. Okay? Például alkalmazkodnak. Eredetileg, mikor kezdtek megjelenni ezek a dolgok és a történetek kezdtek elterjedni, azt állították ezek a lények, hogy a Marsról vagy a Vénuszról jöttek. De ezt már láttuk. Ugye most, hogy ott voltunk, oda mentünk és néztük ezeket a bolygókat, tudjuk, hogy nincsen élet. És akkor megváltoztatták a történetet, és mondták, hogy mondjuk Zeta Reticuli, Orion, Plejádok vagy Andromeda, és mi nem mehetünk oda, és nem tudjuk ellenőrizni ezeket a dolgokat. Pedig tudjuk, hogy az túl messze, hogy ide jöjjenek. Okay. Újabb alkalmazkodás. Spielberg filmje óta az idegenek gyakran úgy néznek ki, mint az ott megjelenítettek. A szürkék, beszélünk a szürke idegenekről elég sok helyen. Mondják, hogy ez az egyik faj, ugye közülük esetleg ezek rabszolgák, mint meg vannak ezek olyan ekkora pici kis szürke lények, nagy fejjel, nagy szemmel, és akkor
alkalmazkodnak. Okay? És régebben, ugye középkorban a tündérek, a koboldok elrabolták az embereket. Régebben az istenek. És talán ezek ugyanazok a lények, csak más állatot viselnek. Okay? Következő. Az érdekes tény, hogy a keresztényeket nem hangolják el. Persze nem mondom, hogy valaki esetleg csak vallásos, és esetleg valamiféle hite van, és akkor ez nem történhet meg vele, de az újjászületett keresztények nem tapasztalják ezeket a dolgokat. És állítólag voltak olyan esetek, és ez közismert dolog az ufós kutatók között, hogy az emberrablás közben segítségül hívják Jézus nevét, megáll a folyamat. Ez körülbelül úgy történik a dolog, hogy valahol hallották, hogy Jézus hatalmas, ugye ez a bizonyos ember. És mikor közben történik, hogy akarják elrabolni ezek a lények, és akkor mondja, hogy názareti Jézus Krisztus nevében állj meg, akkor megijed. És vissza-hátra is lehet, hogy el is megy. Okay. Na, egy földön kívüli miért tenne ezt? Okay. És mit üzennek? Az a másik az, hogy hát nem csak jönnek, hanem tanítanak. Ugye mondanak bizonyos tanításokat és üzeneteket, és körülbelül ez a tartalom. Ők megteremtettek bennünket, ugye idehozták esetleg valami lét, hogy itt ez gyakori dolog, hogy ők a teremtők. Ők magasan fejlett szellemi lények, és azt is mondják, hogy jön egy nagyon veszélyes időszak, nagy káosz jön a Földre, és akarnak segíteni bennünket. És valami érdekeset láttam ma is a YouTube-on, hogy ahhoz, hogy az UFO-k tényleg kapcsolatba lépjenek velünk, nekünk fel kell nőni szellemileg, mert nem vagyunk annyira szellemileg fejlődtek, hogy ők tudjanak velünk kapcsolatban lenni, de hát milyen szellemi dolgokra gondolnak, az érdekes. Okay? És Jézus is érdekli őket. Mindenfélét mondanak Jézusról, csak nem azt, ami a Bibliában van. Ő magas rangú, földön kívüli technológiát használt, hogy tegyen csodákat. Nem Isten fia, nem halt meg az emberek bűneiért, ez csak mese, ez nem így van. Ezeket a dolgokat. Az érdekes kérdés az, hogy ha más bolygóról jöttek, ugye nagyon-nagyon messze ide jöttek, miért foglalkoznak egy vallásalapítóval, aki 2000 évvel ezelőtt meghalt, miért érdekli őket? Ez különösen csak az egy vallásalapítóval foglalkoznak, mert nem igazán érdekli őket Mohammed, vagy Buddha, vagy más, hanem Jézus. Okay? Walter Martin, egy szekta kutató volt. Minden olyan mozgalom, szektás vagy okkult, amely Jézus Krisztus személyét, természetét, illetve munkáját megmásítja. Akkor próbálják megváltoztatni Jézus valamilyen szinten, akkor ez gyanús. Következő. John Ankerberg. Jó, oké, azt, amit éppen mondtam végül is. Mennyire hihető ez a gondolat, hogy a földön kívüliek ezrei a fényévek milliói, illetve milliárdjai távolságából érkeznek ide, egyszerűen azért, hogy tanítsák a New Age-es filozófiát, megtagadják a kereszténységet és támogatják az okkultizmust. Mert ez van. Ugyanazokat az üzeneteket adják át az UFO-s földön kívüli lények, mint kifejezetten a démonok, vagy a más istenek, vagy másféle szellemek, vagy például valaki a szellemidézéssel foglalkozik, ezek a szellemek is, ezek mind azokat a dolgokat támogatják. Okay. A Biblia sok helyen figyelmeztet az utolsó idők megtévesztéséről, ahogy hallottuk már. Szeretteim, ne higgyetek minden szellemnek, amely szellem nem vallja Jézus, nem az Istentől van, az Antikrisztus szelleme. Oké, figyelmeztet bennünket a Biblia arról. Oké? Ugyanaz, ha még mi magunk vagy egy mennyből való angyal hirdetne és nektek evangéliumot, azon kívül
mint amit mi hirdetünk, átkozott legyen, mondja Pál apostol a Galata levélben. Oké. Maga a sátán is világosság angyalának adja ki magát, mondjuk Korintus, második Korintus. Oké. Akkor összegezve ezt amit mondtam, négyféle magyarázat lehetne arra, hogy mi lehet az UFO. Ugye mondtam, hogy az UFO az csak valami, ami megjelenik az égen. Ez egy fény az égen, vagy egy alakzat, vagy valami. Ez lehet természetes jelenség, egy felhő alakzat például, ez kicsit úgy néz ki, mint egy hajó, de nem az. Ez lehet egy emberi készítmény, egy titokzatos repülőgép, ami esetleg még nem ismert és nem látták az emberek. Okay. Egy földön kívüli űrhajó, mert aki meglátogat bennünket, vagy egy transzdimensionális lény, ez a negyedik lehetőség. És én azt gondolom, hogy a 4 lehetőség közül 3 valóságban létezik, de a földön kívüli lények nem. Oké, másik 3 létezik. Oké. Összegezve, akkor talán azonos a Biblia démonjaival, vagy bukott angyalaival. Oké? Köszönöm. Ha így van, akkor a világiassággal, materializmussal, evolúcióval, New Age-es univerzalizmussal együtt része lehetné a sátán tervének, hogy most időben megtévessze az egész világot, amit hallottuk már a jelenések 13-ban, azt hiszem. Oké. Jó, az lenne a fölrésznek a vége, de vannak olyan függelékek, amivel egy pár más dologgal szeretnénk foglalkozni, akkor jöhet azt hiszem ez. Igen. Vannak szintén furcsa jelenségek, amiről az emberek beszéltek, amelyek esetleg kapcsolódnak a témához, az UFO-s témához. Következő. Az egyik a gabonakörök. Nem tudom, hogy hallottatok ezekről a dologról. Ez egy elég új dolog, ez csak talán néhány évtizede megjelenik ez a dolog. Következő. 70-es évek óta. Hát az kezdett megtörténni, hogy a gabona termésben, például búzalápa, rós, kukorica, repce, lelapítással alakított körök kezdenek megjelenni először Dél-Angliában. Szóval voltak ezek a mezők, és ott volt a birtokos másnak adom és ott van egy kör. És nem tudja megmagyarázni, nem látta, hogy ki csinálta ezt, hogy hogyan keletkezett ez a dolog. Okay? És később kezdenek megjelenni mindenféle országban, 26 országban, ez például Japánban, és egyre bonyolultabb alakok vannak. Okay? Sokan feltételezték, hogy a földön kívüliek csinálták ezeket. Esetleg landolt egy gép, egy űrhajó, és lelapított a gabonát, és akkor így megint felszállt, és maradt a jel, vagy a nyom. Okay. Utána 1991-ben Douglas Power és David Chorley, Doug and Dave, elismerték, hogy ők kezdték el ezt az egész dolgot, hogy az volt a háttere körülbelül, hogy olvastak valamit 66-ban, hogy megtörtént, hogy láttak Ausztráliában valamilyen mezőn, láttak valami kört, és nem tudták megmagyarázni. És gondolták, hát mi is tudják ezt csinálni, és akkor kezdték meg készíteni ezeket a dolgokat. És akkor sokkal később, mikor idősek lettek, akkor elismerték, hogy ők voltak azok, akik ezt elkezdték. Okay? Sokan próbáltak ezt megcáfolni, akik hittek az űrlényekben. És utána mások is gondolták, hogy hát, ha biztos mi is ezt tehetjük. És utána jöttek, megnézték, és a saját országokba kezdték megcsinálni. Okay. És egyre bonyolultabbra és bonyolultabb. Volt egy eset, csak azért jó, okay. Magyarországon, Takács-Gábor is tudós volt, vagy Székesfehérvár közelében ez is megjelent, és nem tudták magyarázni. Később ők elismerték, hogy ők készítették ezt a kört. Okay.
És mutatták, hogyan csinálták egy kötéllel, meg deszkával, és ott lapították, körbe mentek, és elég könnyen lehet bonyolult mintákat készíteni. Okay. Matthew Williams Körkészítők című dokumentumfilmjében ez az interneten is található. Persze sok minden, ami ezzel foglalkozik, az angol nyelven található. És akkor így gyűjtöttem az információt, ez is angol nyelvű. És ő mondta, hogy ő is csinált olyat, de bizonyos elemeket talált ezekben a történetekben. Okay. Az emberek hallották a gabonakörökről, azt gondolták, jó, lehet, hogy igazi földön kívüli körök vannak, de biztos mi is ezt csinálhatjuk, és becsapjuk az embereket, vagy elgondolkodtatjuk őket, és akkor ők is csinálták. Akkor úgy látszik, hogy ez kifejezetten egy emberi készítmény, ez a dolog. Okay. Döntöttek el, ők is megpróbálják, hogy az emberek higgyenek az idegenekben, vagy hát nem tudjuk, hogy milyen motivációval, esetleg művészetet akartak készíteni ezzel. Jó. Nem láttak űrhajót, nem láttak szőke idegeneket. Okay. Soha aki ezeket megcsinálták. De mégis elkezdődnek a paranormális tapasztalatok. Ez a furcsa akkor benne. Ezeket látták bizonyos emberek, mikor vagy készítés közben, vagy mikor belépték a körbe, később, mikor ez már kész volt. Fénygömböket, fényoszlopokat, érezték, hogy figyelik őket, sötét alakok vannak a körben. Ugyanaz a minta több helyen jelenik meg egyszerre, megmagyarázhatatlan megbetegedés történt utána, furcsa hangokat hallanak, utólag mások meggyógyulnak a körben, békességet éreznek. Vannak ezek a furcsa természetfeletti dolgok is kapcsolatban velünk. Okay. És utána voltak, akik tényleg szenvedélyé vált az életükben, úgy hogy gondolták, hogy muszáj most elmenni, most is készíteni egy gabonakört. Okay. Akkor én azt gondolom, ez csak az én véleményem, ez csak a következtetések. Az emberek készítik a gabonaköröket. Földön kívüli tevékenységnek nincsen nyom. Természetfeletti jelenségek előfordulnak, gyakran utólag, tehát bizonyos esetekben talán démoni tevékenység is közrejátszik, de ez főleg nem az. Okay. És érdekes, csak itt volt egy nagyon régi gabonakör, hát ott van a dátum látható. 1678, ez volt az első gabonakör, amit írtak az újságban, és azt gondolták, hogy egy ördög csinálta. Érdekes gondolat. Oké. Okay. Akkor mi a célja a gabonos körös jelenségnek? Sajnos nem tudom. Esetleg, hogy összezavarja az embereket. Oké. Okay. Keltse az űrzavart. Jó, akkor azok a gabonakörök. Emberek készítik, de néha vannak furcsa kísérő jelenségek is. Oké. Visszatérve a témára, amit megemlítettem, a Roswell incidens. Oké. Következő. Mi történt valójában Roswellben? Emlékeztek, hogy ezt megemlítettem, hogy a 60-as, 40-es években, bocsánat, állítólag lezuhant egy repülőgép, és azóta rengeteg sci-fi filmet is csináltak belőle ezzel kapcsolatban. Oké, a tények, mert ugye sokszor meg kell különböztetni a tényeket az elméletektől. Ugye mit látunk valójában, és hogyan magyarázzák az emberek az esetleg más. 1947. júliusában szokatlan hajó lezuhant a New Mexico államsivatagában. Az úgy látszik, hogy ez tény, ez megtörtént. Okay. Roswell katonai légi támaszpontja visszaszerzi a hajót, lehetőleg holttestekkel együtt. Okay. Július 8-án újságcikk azt állítja, hogy repülő csészárja lezuhant. Ez volt az első report. Okay. Másnap a katonaság pedig azt, hogy csak időjárási légkör volt. Akkor megtagadták ezt az űrhajót.
Okay? És azóta sem igazán tisztult meg a helyzet. Valójában így volt. Okay? No, visszaemlékezve, mi lehet az UFO? Okay? 4 dolog. Természetes jelenség, emberi készítmény, idegen űrhajó, vagy paranormális tevékenység. Okay, ez a 4 lehetőség. Mi magyarázatot adtak Roswell? Hát ez nem természetes fenomén, nem felhő, vagy valami olyasmi, vagy valójában megtörtént a lezuhanás és fizikai nyomokat hagyott, akkor nem valami természetes dolog. Okay? Időjárási léggömb, kémgomb, testgömb, holttestek magyarázatával, és akkor ezzel is próbálták megmagyarázni, hogy kísérleteztek ezzel, meg ezek a bábúkkal, hogy lezuhannak a földre, és milyen hatással, akkor ez az egyik magyarázat. Okay? Földön kívüli űrhajó lezuhant, ezzel is magyarázták. Ebben az esetben okó tevékenység úgy látszik nincs jelen, mert fizikai nyomot hagytak, szokatlan hajó valójában meg lezuhant, tényleg voltak a furcsa holttestek, és az emlékező fém is, az emlékező fém az az, hogy ez egy olyan fémből készült, amely, ha összezúzzák valamilyen, hát összezúzzák ezt a fémet, és akkor visszarúgjuk az eredeti alakjára. Akkor megemlékezik valahogy, hogy milyen alakja volt, és el is torzítják, akkor visszarúgjuk. És ez valójában abból volt, ez van olyan. Okay. A léggömbös magyarázat, akkor annyira kitaláltnak, mesterségesnek, hihetetlennek, könnyen megcáfolható. Okay. Hogy az egyetlen megmaradt magyarázat az idegenhajó lezuhanása. Okay. Talán a kormány valójában azt akarja, hogy elhiggyük, hogy ők évtizedek óta eltitkolják azt, hogy lezuhant egy idegen űrhajó ezekkel a történetekkel, hogy ez csak léggömb. Okay. És oda-vissza mennek ezek a 2 dolgok, de az idegenek voltak, nem, ez léggömb volt. Okay. De másra nem igazán gondolunk. Valójában mit titkolnak el? Oké, szeretnék egy magyarázatot adni, amit nem én találtam ki, ezt is találtam az interneten. Csak ez számomra a leghihetőbb verzió, és szeretném akkor ezt is ajánlani figyelmetekre. Az UFO kutató Nick Redfern, aki azt hiszem egy angol ember, írta ezt a könyvet erről az esetről. És az ő előadását is láttam az interneten, meg ez az ember is nyilatkozik az interneten. Azt mondják, ez a 2 ember, azt mondja, hogy olyasmit eltitkolnak, amit az amerikai kormány 1947-ben nem tudott volna. Amerikai nép esetleg, amerikai nép nem tudott volna feldolgozni. És ráadásul körülbelül a következőről van szó. 1945-ben vége lett a II. Világháborúnak. Okay. Már háború alatt, amire utalt az Attila is, a németek magas technológiájú repülőket fejlesztettek ki. Olyan például ez a Horton Hall csupa szárny lopakodó repülőgép, ami tényleg nagyon furcsán néz ki a II. Világháború végén. Voltak olyan csészé alakú repülőgépek is. Ez mindenképpen ez ismert, hogy ezt fejlesztették ki. Okay. A háború után korábban Hitlernek dolgozó német tudósokat elhozták Amerikai Egyesült Államokba, hogy folytassák a munkájukat a Jóposi oldalán. Ugye az úgynevezett Operation Paperclip keretében. Akkor végül is ezek az emberek eljöttek Amerikába, hozták Amerikába, nehogy kapják őket a japánok, vagy ugye mások, és akkor dolgoztatták őket tovább ezen a titkos technológián. A Operation Paperclip az azért van, mert sokan közülük igazán nácik voltak, de a Paperclip az a gemkapocs, akkor úgy tettek egy teljesen kitalált önéletrajz az igazi fölött, és rákapcsolták egy gemkapocsra, hogy ne tudja senki, hogy ezek igazán nácik voltak. Ez az elmélet. Okay. Annak ellenére, hogy Harry Truman elnök kifejezetten megmondta, hogy ismert náci párttagok ne kerülnek
De a tudósok nem foglalkoztak ezzel, mert ezek nagyon intelligens emberek voltak, akik jó munkát tudnak végezni. Oké? Okay. És akkor mi történt? 1945-ben Texas, New Mexico államokban folytatták munkájukat. Itt látjuk, hogy hol van ez. Mexico, ez New Mexico. Texas az alatta valami nagyon meglóg. Oké, okay. És következő. Itt van Roswell. Érdekes képen. Nagyon közel van ahhoz, ahol kísérleteztek. Oké? Okay. Júliusban ezt is megemlítettük, Kenneth Arnold pilóta látta ezeket a szöktécselő csészalja jellegű repülőket, és úgy rajzolta, hogy az